Önök a Bonyhádi Naplót látják, köszöntöm Önöket! Közel 1,5 millió forint gyűlt össze Bonyhádon a civil kezdeményezésű jótékonysági sütivásáron Hosszú Levente megsegítésére. Az enyingi kisfiú SMA betegségben szenved, ami a gerincvelű izomsorvadását jelenti, ritka genetikai rendellenesség. A 700 millió forintos génterápiás kezeléssel a folyamat megállítható, sőt gyógyulást is hoz az orvostudomány jelenlegi állása szerint. Ez a kisfiú egész évben gyűjtött persejpénzét hozta el arra a bonyhádi jótékonysági sütivására, ahol Hosszú Levente 700 millió forintos génterápiás kezelésére adakoztak a megjelentek. A Bonyhádon óvónőként dolgozó szervező először közösségi oldalára írta ki gyűjtési ötletét. Nem sokkal később rengeteg jó érzésű ember jelentkezett, hogy süt a vására és segíti a kisfiút, hogy a most még hiányzó több mint 400 millió forint is összegyűjjön. Én kiírtam a Facebookra, először barátok jelentkeztek, hogy szívesen sütnének, és mikor úgy láttuk, hogy elég sokan vannak már, és egy időpontot is választottuk, akkor az önkormányzat segítségét kértem ebbe. Beadtam egy hivatalos kérvényt a tér használatára, és polgármester asszony biztosított róla, hogy minden segítséget megadnak ehhez. A teret is megkaptuk, illetve a pavilonokat. És az önkormányzat is, és a művelődési központ is a segítségét nyújtotta a megszervezésben. Házi, glükóz és laktózmentes süteményeket is vásárolhattak az adakozó személyek, a felajánlott pénzösszegeket az asztaloknál található becsületkasszába helyezték. A kakaós kalács, a fahéjas kalács, a muffin már elfogyott, és az utolsó kovászos kenyerünk, a Levinek ajánljuk, licit alá vettük, 10 000 forintért viszik eddig el a kenyeret, szerencsére a többit már mind elvitték, úgyhogy hajrá Levi! Végül 20 000 forintért talált gazdára a licit alá vett kenyér. Az árusok is mind helyi lakosok voltak, ahogyan ez a kislány is, aki a felajánlott házi finomságokat árulta. Perecet, kevert sütit és muffint. És miért volt fontos, hogy ezeket ma itt árult? Hogy segítsessek Leventének a gyógyulásban. Ahol tud, ott segít ez a két gyerekes családanyuka is. Én már adakoztam is, és fontosnak tartom, mert nagyon kevés idő van, és nagyon sok pénz kell még. Könnyekkel küzdködve unokáival érkezett adakozni Bonyhádra az egyik helyi nagymama. Gyönyörű, meg amilyen árakon elmennek a dolgok, amiket itt készítettek, ez szuper. Remélem, hogy elég lesz. Most már csak ezen kell izgulni, hogy elég is legyen a kisfiúnak, mert sajnos máshogy nem megy. Ez a szomorú. Végül közel 1,5 millió forint gyűlt össze Bonyhádon, amit tanúk jelenlétében a család alapítványi számlájára utaltak. A nagybeteg Levi családja versenyt fut az idővel. Jövő csütörtökig van ugyanis idejük arra, hogy összegyűjjön a hiányzó több mint 400 millió forint. A génterápiát legkésőbb a kisfiú 2 éves koráig el kell kezdeni. Ehhez speciális előkészületek szükségesek. A szérumnak Magyarországra kell jutnia, steril szobát kell kialakítani, így készítik fel a kisfiú szervezetét a beavatkozásra. Október az idősek hónapja, ezért a Bonyhádi Gondozási Központ dolgozói kiemelt figyelmet szentelnek az évnek erre az időszakára. A téli hónapok közelettével az est is hamarabb beköszönt, ezért a következő hónapokra is több benti tartalmas programmal készülnek a központ lakói számára. Az idősek hónapja alkalmából olyan programokon vettek részt a Bonyhádi Gondozási Központ lakói, amelyek szórakozást és kikapcsolódást nyújtottak számukra. A cél az volt, hogy a szépkorúak ideje hasznosan teljen és színeket adjanak a hétköznapoknak, mondta a gondozási központ munkatársa. Ezáltal a szellemi és a fizikális aktivitásukat tudjuk növelni, illetve megőrizni. Amit kiemelnék az októberi programok közül, egyrészt a városi rendezvény, ahol polgármester asszony Filóné Ferenc Ibolya személyesen hívta meg a lakókat, ami tényleg nagyon jól esett mindenkinek. Így a kerekesszékesekkel is többen részt tudtunk venni a programon. Ez azért is volt különleges, mert az esti programok azok nekik jobbára kiesnek, úgyhogy ez egy emlékezetes esemény volt. Aztán másnap folytatódott egy házi ünnepséggel, ahol a nyugdíjas kollégákat is meghívtuk, itt köszöntöttük együttesen, kollégáimmal karöltve egy verscsokorral a lakókat, másrészt pedig a zeneiskola növendékeit hívtuk meg erre az eseményre, ahol tényleg
nagyon jól érezték magukat a lakók. A programok összeállításában a zenés programokat, a mókás vetélkedőket helyeztük előtérbe, volt egy borkostolónk, volt pizzapartink, de a tanulók bevonásával valójában egy kis helyi kimit tudott is szerveztünk, ahol egymással mérkőzhettek meg a lakók, nagyon jó hangulatban telt. Az egészség nevelésre és az egészség megőrzésre is nagy hangsúlyt fektettünk. Egy optikust hívtunk meg a programokra, ahol az idősek látását vizsgálta, és egy házi orvos, dr. György Mária beszélt nekik az időskori betegségekről egy ismeretterjesztő előadás keretében. Nem csak egy napig, egy hónapig szentelnek különös figyelmet a szépkorúak hasznos időtöltésére a Bonyhádi Gondozási Központ munkatársai, hanem a tél közelettével a korán sötétedő időszakot is tartalommal igyekeznek feltölteni. A Gemenci erdőbe kisvasutazhattak, állatokat nézegethettek, terményeket gyűjthettünk, hiszen készülünk az adventi vásárra, és minden egyes kis terményre szükségünk van. Tehát az október az nagyon-nagyon tartalommal teli hónapunk volt, de így készülünk a november és a decemberre is. A novemberi hónapban ugye a Halloween-t ünnepeljük, az idősek egyelőre még nem tudták, hogy az ő idejükben még nem voltak ezek a rendezvények, így most egy megújult formával jöttünk nekik elő, illetve novemberben van a mártonnapi felvonulás, amin szeretnénk idén részt venni, és a zsíros kenyérparti, hát elmaradhatatlan a mártonnapkor. De készülünk az adventi vásárra, hiszen a polgármester asszony, az önkormányzat és a művelődési központ jóvoltából minden tagintézményünk részt vehet ezen a rendezvényen. Erre már nagyban dolgozunk, készítjük a karácsonyi díszeket, lekvárokat főztünk, szappant főztünk, úgyhogy nagyon várjuk a közönséget, hogy elvarázsoljuk a termékeinkkel a város lakóit. De meg kell említenem, hogy december 7-én, ami még nem volt, és amire nagyon büszke vagyok, hogy ilyen csapatban dolgozhatok, hogy megvalósítjuk az első szociális gondozó és bálunkat. A festménynek egy nagyon nagy fontossága van számunkra, hiszen egy életfa modellkép, aminek a lényege, hogy egy idős ember sétál, és az órát szimbolizálja, illetve egy olyan fa, amin nincs tartalom. És ezt a tartalmat szeretnénk a város lakóival, illetve az adományozni vágyokkal megtölteni, úgy, hogyha adják az új lenyomatukat, akkor tele lenne varázslattal ez a fa, ami az intézményünknek a falait díszíteni. Fontos, hogy ezt egy kolléganőnk készítette, tehát minden helyben készült, és hogy ez a fa tele legyen élettel, tehát ezt szeretnénk elérni. Az adventi vására nagyon lelkesen készültek az otthon lakói. Olyan ízű lekvárokat is főztek, olyan zöldségekből, amelyeket az ő idejükben még nem használtak fele módon. Minden nap különböző programok voltak, nagyon szépek. És úgy el voltunk foglalva, hogy ma, mikor délután volt, akkor azt mondtuk, hogy szabadságon vagyunk. Olyan programok voltak, úgy foglalkoztak velünk, nővérek, főnökasszonyok, mindenki. És a legszebb, nagyon szép volt itt a borkostoló. Nagyon szép volt, nagyon-nagyon szép. 6 féle bor volt, nem tudom a nevüket megmondani, de én is ittam belőle, nagyon jó volt. Úgyhogy zsűrik voltunk, hogy megértékeltük, hogy melyik bor milyen. Rajzoltunk, festettünk nagyon sokat. Akkor még azután csinálunk nagyon sok mindent, és lekvárt főztünk, kedves. Csináltunk, és még csinálunk lekvárt. Tök lekvár. Hát én ilyet életemben nem hallottam a tököt, nálunk mi nem ettük lekvárnak. Nagyon finomakat. Eper lekvárt, dzsemeket csináltunk, eperből, akkor szilva lekvárt csináltunk. Az otthonban összesen 16 lakó van, akiket egészségügyi állapotuknak megfelelően vonnak be a központ dolgozói a programokba. A Hungária Takarék beolvad a Takarék ZRT-be, így az ország 5. legnagyobb bankja jön létre. A takarékban 11 takarék szövetkezet és 2 bank egyesül, amely 1,1 millió ügyfelet szolgál ki. Az ügyfeleknek ez nem jelent semmilyen módosítást, hiszen ugyanazon személyek szolgálják ki ugyanazon a módon, egyedül a szövetkezet neve cserélődik le. Az összes dolgozónknak adunk egy példányt, az összes nyugdíjasunknak egy példányt, és az összes tagunknak, ugye az 1100 tagnak is elpostázunk, ők megkapják.
Ebben a kiadványban próbáltak meg emléket állítani a takarékszövetkezetek elmúlt 60 éves működésének, hiszen az már köztudott, hogy a cégbíróság végzése alapján a Hungária Takarék beolvad a Takarékbank ZRT-be. Az a nagy-nagy sok éves előkészítő munka beérett, ami azt célozta, hogy magyarországi takarékszövetkezetek azok egyesítik erőiket, és Takarékbank néven működnek tovább egy egyesült nagyországos pénzintézetként. És ennek a folyamatnak a Hungária Takarék is részese volt. Ennek aztán az a következménye, hogy a néhány napos szünetet letudva, november első napjaiban már Takarékbankként fog kinyitni a Hungária Takarék. Tehát ez a változás első körben alapvetően az ügyfelek szempontjából semmilyen különbséget és átalakulást nem fog magába hordozni, hiszen az ügyintézés ugyanúgy zajlik, ugyanazokon a helyeken, ugyanazokban a fiókokban, ugyanazok a kollégák által megy tovább minden. Ami megváltozik, az elsősorban a jogi állapota ennek a pénzintézetnek, tehát egy országos bankként fog működni. A Hungária Takarék jelenlegi ügyvezetése az még 90 napig a helyén marad, tehát a mostani állapot szerint 2020. január 31-éig jó magam és kollégáim is támogatjuk az átalakulás folyamatait. Minden ezzel együtt járó esetleges zökkenő és probléma az a mi közreműködésünkkel nagyon remélem, hogy tompítható lesz. Az azt követő időszakban pedig már egy új pályára áll a Takarékbank, és mindenki a maga útján megy tovább. Azzal, hogy ez az egyesülési folyamat lezárult, nekünk nem csak az üzletre, hanem az elmúlt 60 évre is gondolnunk kellett. Mi nagyon szívesen vetettük bele magunkat ebbe a munkába, és ennek született egy gyönyörű eredménye. Most kicsit szerénytelenek tűnik, hiszen sok kollégával összefogva ez a mi munkák gyümölcse is. Ez egy 60 éves emlékkönyv, ami a Hungária Takarék, illetve egész pontosan a Tolna megyei takarékszövetkezeteknek a közvetlen történetét foglalja össze, de arra büszkék vagyunk, hogy ezen túlmutat, hiszen a magyarországi takarékszövetkezeti működésnek talán egy egész hiteles lenyomata. Egy szubjektív anyag lett összeállítva ebbe a könyvben, nyilván tele van olyan egyéni megközelítés, látásmóddal, érzelmekkel, amelyek színezik ezt a kis könyvet, de én biztos vagyok benne, hogy aki kézbe veszi, akár most, akár évek múlva, az egy nagyon szép lenyomatot fog kapni arról, hogy a takarékszövetkezetek Magyarországon 1956-tól gyakorlatilag máig 60 éven keresztül mit tettek, hogy jöttek létre, mi volt a működésüknek az eszenciája, és nagyon bízom benne, hogy aki átnéz ezt a könyvet, az megnyugodva fogja tudni megállapítani, hogy volt értelme ennek a 60 éves működésnek ebben a formában. A 30 év egy érdekes, ez a fele ennek az időszaknak, ez pedig a takarékszövetkezetek, hát jogszabály és jogalkotó által szervezett együttműködésének a 30 éve. 1989-ben alakult meg a takarékszövetkezeti integráció egy akkori törvényi előírás következtében. Ugye az integráció azt jelenti, hogy egy szorosabb, egymással összefüggéseket figyelembe vevő működést kellett megvalósítanunk, és elődeink, akik akkor a takarékszövetkezeteket, így a Hungária Takarékot is vezették, bölcsen kapcsolódtak ehhez az integrációs együttműködéshez. Én biztos vagyok benne, hogy az egyik meghatározó alapja volt az akkori 30 évvel ezelőtti együttműködés, hogy máig el tudtunk jutni. A Takarékbanknak volt a rendkívüli közgyűlése Budapesten, ahol ennek a 30 éves integrációs működésnek az eredményeként minden takarékszövetkezet, aki most az egyesülésben részt vesz, az egy gyönyörű elismerést kapott, egy nagyon szép bronz emlékpakett formájába, ami az én értelmezésemben a Hungária Takarék esetében egyértelműen ennek a 220 munkatársnak az érdeme, és számukra jár az elismerés, akik ma a takarékszövetkezet beolvadását megelőző napon a Hungária Takarék személyállományát képezik. Így az ország 5. legnagyobb bankja jön létre. A Takarékban 11 takarékszövetkezet és 2 bank egyesül, amely 1,1 millió ügyfelet szolgál ki. A Takarékbank 750 fiókjával a legnagyobb országos fiókhálózatot üzemelteti majd a hazai pénzintézetek között. Emellett a kis településeken élő ügyfeleket további 15 Takarék mobil bankfiók szolgálja ki. Megtartotta alakuló ülését a Völgységi Önkormányzatok Társulása. A polgármesterek testülete ezúttal is Filóné Ferenci Bolyát választotta elnöknek. A társulás tartja fenn többek között az idősek ellátását célzó szervezetet. Aki Filóné Ferenci Ibolya személyével, mint a társulás elnökévé választásával egyetért, az kérem készentartásra szavazzon. Köszönöm ellenvélemény tartózkodást, mint egy hangot. A Völgységi Önkormányzatok polgármesterei ismét Bonyhád polgármesterét választották elnöknek.
A Völcsegész Társulás 26 ezer embert képvisel. A társulás akkor is működött, amikor a hasonló feladatokat ellátó szervezetek országosan nem működtek. Önként vállalt feladatként egyeztetve tartották fenn a szervezetet, látva ennek szükségszerűségét. Azt gondolom, hogy 25 település, aki egyben lefedi a Bonyádi járást is, közösen tud gondolkodni, együtt tud megoldani olyan feladatokat és ellátni, amelyekre egyenként, külön-külön egy-egy kis település nem volna alkalmas, sem anyagilag, sem személyi háttérrel, infrastruktúrálisan. Azt nem kell külön magyarázni, hogy ez természetesen előny valamennyi társult településnek, de hogy ki milyen arányban vállal feladatot, illetve szolgáltatást ebből a nagy közös halmazból, az pedig saját maga dönti el, a saját település, saját önkormányzata. Ezért mondhatom azt nyugodt szívvel, hogy eddigi elmúlt években is kiválóan működött a társulás, mert sikerült megtalálni azt a rendszert, azt a formát, amiben mindenki tudja, hogy hol a helye, tudja, hogy milyen szolgáltatásokat, milyen közös feladatokra társul a többi településre, neki milyen igénye van, mire van szüksége, és mit tud megfizetni. És hogyha mindenki azt fizeti, amire igénye van, és igénybe veszi, akkor nincs ok arra, hogy probléma legyen a települések között. Természetesen járásszékhelyként Bonyhád legnagyobb település, a 25 település közül sokszor hangoztatjuk a térségi szerepvállalást, hogy ez egy jól hangzó kifejezés, de hogy ez a valóságban is működik, ez annak is bizonyítéka, hogy nagyon sok mindenben benne vagyunk olyan ellátási formában, szolgáltatásban, csak egy példát mondok, a völgységi hírlevél kiadásában, amiben önállóan a város lehet, hogy nekünk mindegy lenne, hogy magunk tartjuk fönn ezt a lapot, és csak Bonyhádon olvassák a híreket, vagy erre igényt tartó többi településsel együtt, hiszen lakosság arányosan, létszám arányosan osztjuk szét a költségeket. A hírlevél mellett a legfontosabb a családsegítésben elfoglalt közös szerep. A társulás legfontosabb elemei azok a törvényi kötelezettségek fogva családsegítő és gyermekjóléti szolgálatnak a szolgáltatásai, amelyek kötelezőek mind a 25 településre nézve Magyarország valamennyi önkormányzatára. Természetesen ennél fogva ebben a szolgáltatásban mind a 25 település részt vesz. Vannak egyéb a gondozási központ által nyújtott szolgáltatások, amely intézménynek a társulás a fenntartója, és amelynek igazgatóját a társulás nevezi ki, és bízza meg 5 évre az igazgatói feladatok ellátásával. Ott néhányat felsorolok belőle, házi segítségnyújtás, időskora nappali ellátása, szociális étkeztetés, tala és falugondoki szolgáltatás, tehát nagyon sok minden van, jelzőrendszeres házi segítségnyújtás. Ezek azok a feladatok, amelyek, vagy kormányzati funkciók, amelyekre egy település eldönti, hogy van-e szükség az adott településen, van-e igényük rá, és ha igen, akkor melyik szolgáltatásra, és amit igénybe vesz, az alapján a normatíván felül fizeti ennek a szolgáltatásnak a díját. Ebben is nagyon sokan, 21 település részt vesz, változó arányban. Az elmúlt 5 esztendőben volt olyan, például az óvodafejlesztés, ahol Bonyhád egyedül is pályázatot nyert volna, de a térségi szerepvállalás következtében újult meg további 4 oktatási intézmény a térségben. Ezek az akciók is bizonyítják a társulás fenntartásának fontosságát. A most újjáválasztott társulás alelnökének, Kraun Elemért, Műcsény polgármesterét, még pénzügyi ellenőrbizottságának vezetőjeként, Glöckner Henriket, Módágy polgármesterét választották. A Bonyhádról indult kézilabda tehetség Szekerc és Luca karrierje felfelé ível. A Szekszád UKS-ében már 15 évesen belekóstolt az élvonalbeli kézilabdázás légkörébe, azóta több csapatot is megjárt, volt már felnőtt válogatott is. Jelenlegi csapata a Dunaújvárosi Kohász Kézilabda Akadémia, amelynek játékosaként az elkövetkezendő hetekben Szekszárdon az újvárosiak hazai mérkőzéseinek átmeneti színhelyén rendszeresen pályára fog lépni. Amint egy 1200 néző között számos bonyhádi szurkoló is helyet foglalt, a Szekszárdon lejátszott Győri Audi Eto Dunaújvárosi Kohász NB1-es mérkőzésen. Akik amellett, hogy a Győr, Norvég, Francia és Délszláv világklasszisai voltak kíváncsiak, földjüket Szekerc és Lucát is figyelték, mint a már az újvárosiak egyik meghatározó játékosát. Aki játszott már egy kis időt külföldön is, a Fradiban is, és most pedig a Dunaújvárosi Kohász Nemzeti Kézilabda Akadémia csapatát erősíti. Azért jó volt hazatérni, meg már nagyon vártam ezt a meccset.
Igazából örülök, hogy teltház volt, és ennyi szurkoló előtt tudtunk játszani. A balkezes átlövőnek sem sikerült átlőnie a Bratzert Hansen Amorim világklasszisokból álló győri falat. De 5 góljával Luca partiba tudta tartani csapatát a világ pillanatnyi legjobbja ellen. Igazából megpróbáltam átlőni, de nem igazán sikerült, mert végig lesáncoltak, úgyhogy itt a végén betörésekből sikerült ugye gólt lőnöm. Jó, hogy kinéztél, vagy annyira messze koncentrált, és egy-két arc, egy-két szemkontaktusok? Nem szoktam kinézni, inkább csak a meccs végén. No és két büntetőit is értékesítette Szekelc és Luca, aki elmondta, bizony ez ellen a Győr ellen játszani klasszikus átlövőként, hát nem egy leányálom belülről nézve a dolgokat. Ezért ez egy világválogatott, ezért igazából minden szempontból jobbak. Megpróbáltunk mindent beleadni, ez jött ma ki. A villáminterjú keretében még a mérkőzés hevében rákérdeztünk. A Dunafer lehet a végállomás a bonyhádi tehetség számára, aki már a magyar válogatottban is szerepelt. Jól érzem magam, de ez még azért a jövő zenéje. Legközelebb a Kisvárd ellen lép pályára Szekszárdon a Dunaújváros. Ha nem jön közbe semmi rendkívüli, Szekelc és Luca is biztosan ott lesz a pályán. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!